Sziasztok! Mai videóban kértétek, hogy énekeljük 3 zenét. Rendben. Amikor vége az utolsó dalnak is, az utolsó hang is szétfosztott már magányos tárgyak, a szélború színpadon, megborul székek, s örök homály. Papillapok végült lakát, lábunk alá. Ki mondja meg, hogy dalaimból mennyi marad? Maradj velem, segíts nekem, vigyél haza, fogd a kezem, már ott vagyok, s nehéz a szívem.